És akkor a díszítés, ez most egy laktózmentes, tejmentes pizza. Azért látszik ilyen kevésnek a sajt, mert nem úgy kerül, mint az igazi. Elvágjuk. Oké. És akkor nyersen rakjuk rá a rukkorát. Kicsit meg lehet tépkedni, hogy könnyebb legyen majd enni. Jó, és akkor mehet a tetejére ezek a kis szintén nyersen ez a típusú sonka. Rá. Ki mennyire sonkás, mert ez egy jó kis sós ízt ad neki még. Most már ezt rárakom, nem maradjon már itt meg árvással. Kész vagyunk vele, akkor meg lehet kérdezni, hogy ki mosogat. Tadám!